Itt a hátam mögött látható a Hochkönig, amelyen Ausztria egyik legszebb Via Ferratája található, a Königsjodler Klettersteig, amit most megmászunk, körülbelül 6 óra hossznyit írnak az útikönyvek, nekünk, mint amatőr hegymászóknak szerintem el fog tartani, hogy 10 óráig az út, állítólag elég látványos lesz, most majd megnézzük. Körülbelül 700 méter szintkülönbséget kell megtennünk fölfelé a beülési pontig, ahol elkezdődik a szikla mászás a vas sodronyokon. Már önmagában ez a túra, ez a 700 méteres szint, ez elég fárasztó, de onnan még tovább mászunk 700 métert fölfelé. Összesen 3000 méter magasra fogunk felmenni. Hát felértünk a beszállási pontra, mint látszik, itt van a tábla Königsjodler, 4-6 óra lesz maga a Via Ferrata. Hát itt már egy másik táblán D-s a nehézség, ami egy igen erős nehézségi szintet jelent. A hossza, ugye mint az adatok mutatják, 1700 méter, itt már 6-7 órát ír, több mint a fatáblán. Aki 11 után érkezik ide, az már be se szálljon, azt írják, hát még bőven benne vagyunk, és neki is esünk, megyünk, hajrá! A Via Ferratához különleges biztonsági felszerelés kell, pontos szakmai eligazítást azt Júlcsitól, a túravezetőnktől kapjuk. És csak azért kell, hogy ha bevennénk a fejünket mozgás közben a sziklába, akkor ne érjen minket sérülés, illetve hogyha kőhullás történik a mászás során. A másik a beülő, ugye, ami elengedhetetlen. Ez kicsit úgy néz ki, mint egy fenék és szár nélküli nadrág. Felhúzom egészen a hajlatig, majd ezt a derékpántot a derekamra illesztem, és a hevedert megszorítom annyira, hogy azért kapjak levegőt, de biztosan álljon. Ez a két karabiner nagyon fontos, ezek fognak menet közben minket biztosítani. Ez tehát a Via Ferrata, azaz szabad fordításban vasalt út, vagy égi vasút, költői ebben. Ebbe kell beakasztani ugye a biztosító karabinereket, egyet, kettőt, azért kettőt, hogy amikor átkötünk 2 méterenként, egy mindig be legyen csatolva, a másik fogjon, hogyha megcsúszna az ember. És azért van ugye ezek az átkötések, vagy fix pontok a drótkötélen, hogy mindig csak addig essen az ember, hogyha véletlenül kiesné az útból. Kellemes kezdés. Most átcsatolok, egyik, másik karabiner. Szép a kilátás, gyönyörködöm benne, de közben figyelek a körre is. A Ferratát az első világháborúban fejlesztették ki, az olasz fronton, a Dolomitokban, Zacchi nevezetű őrmester, ha jól tudom, azért, hogy a szűk hegyi terepen meggyorsítsa a katonák mozgását. Aztán ez annyira tetszett, elterjedt Ausztriában és Németországban, most már abszolút sportcélokra használják. Jó, hát én most elindulok itt a Mühlbacher Turmon, Mühlbachi toronyt jelent, közeli falu tiszteletére. Közben Júlcsi a Jungfrau Sprung, azaz szűzlány terpesztem, hogyha jól látom.
Nem tudom nekem, hogy fog menni. Terpesszünk. Recs. Jungfrauensprung. Tehát a szűzlány terpeszt láttuk egy nem szűz férfitól. Hopp, hopp, hopp! Most következik a úgynevezett vietnámi híd nevű attrakció. Hát itt egy óriási repedés alatt, vagy fölött fogok átsétálni. Kicsit inog. Kellemes. És kötéltánc. Hajrá! Na és akkor meg is érkeztünk. Ez volt a vietnámi híd, és most jön a Kranabettersteig. Akasztok is át. Azért Königsjodler, ez a ferráta, ugye fölle menegetnek rajta az emberek, toronyról, toronyról le. Azaz, hogy toronyra föl, toronyról le, csak nehéz így koncentrálni a beszédre, közben itt küszködök. Jódliznék egyet, de sajnos nem tudok, bár megpróbálhatom. Újabb kalandparki attrakció, a Flying Fox, az a repülő róka. Most Júcsi átmegy 2 karabinerrel. Na hát fönn vagyok elvileg. Most beleülünk. Lássuk, hogy megy a téma. Hello. Wow. Tulajdonképpen most jön egy baromi nagy fal, ott kéne felmásznunk. Hát még van egy 400 méter kb. És az a baj, hogy ez is még van egy pár fölle benne, de nem ilyen picikék, hanem nagyobbak. Na de mindegy, akkor elindulunk ezen a falon. Na, jövök, utolsó méterek a nagy falon. Hát itt már azt hiszem a könnyedebb végére jutottam.
Ilyen nekem a Via Ferrata. A fal alatt paráztunk, fal közben szenvedtünk, itt még már nagy pofám van. Hát korán örültünk az előbb, mikor felértem a hosszú falra. Eljöttünk a tetőn, majdnem ugyanakkor a szakadék, és egy másik ugyanakkor a fal. Elkeseredésünkben elő se vettük a kamerát, gondoltuk, azt megmásszuk, és akkor itt a tető. Hát a tető az még mindig nincs, le kellett jönnünk innen is, és ide kell még fölmennünk. 8 órája másszuk a sziklákat. Hát szórakoztató, de lassan tényleg jó lenne, ha vége lenne. Reméljük most már lassan ez lesz az utolsó. Na menjünk! Semmi se jobb, mint vasas kézzel, 3000 méteren. Hógolyózni egyet a friss hóban. De ez így nem ér. Hát felértünk nem csak a Ferrata tetejére, hanem ide a Matrasaushoz. Gratulálok. Mondd a magasságot. Daninak. 2941 méterre. Akkor összefoglalom a számokban a túrát. Ugye 1000, teljesen összekevertem a számokat. 1000, mennyiről indultunk? 1550-ről. 1550-ről indultunk. Biztos? Az Erik hűtte 1550. Nem 1350? Nem, a parkoló 1350. Hát jó, ebben olyan legkomplextottan káosz van. Kész, jó van, köszönjük, szevasztok!